Sziasztok! A mai videó a tojáslikőrről fog szólni. Készítünk egy tök jó tojáslikőr latte receptet, és a videó második felében pedig tojáslikőrt készítünk, de ezúttal kávéval. Nézzük! Csapó! A jó tojáslikőr latte. Az elkészítésünk tényleg nagyon egyszerű lesz. Igazából 3 összetevő kell hozzá. Egyszer tojáslikőr, egyszer tej, és egyszer pedig kávé. Amit én használok hozzá, pofon egyszerű, az 1-1-1-es arány, ami azt jelenti, hogy 1 adag kávé és ugyanannyi adag tej, valamint tojáslikőr. Kezdjük egy jó kotyogóssal. Miután készen van a kotyogósom, ebből 100 ml kávét fogok felhasználni, tehát kell nekem 100 ml tej és 100 ml tojáslikőr. Először is a tojáslikőrt meg a tejet beleöntöm egy edénybe, amit aztán elkezdek forralni, és addig melegítem, amíg nagyjából 60 és 70 fok között, 65 fok mondjuk, ezt lőjük be. Használhatok bármilyen tejhabosítót ahhoz, hogy egy krémes és habos állagot kapjatok. Én most egy French press-t fogok használni. Hogyha ezzel meg vagyunk, akkor összeöntjük, és a tetejére vagy fahéjat, vagy pedig darált csokoládét szórhatunk. Egy egyszerű recept, tényleg nagyon fel lehet vele dobni a tojáslikőrt, és egyébként nagyon-nagyon finom. Egészségetekre! És most pedig tojáslikőr elkészítése kávéval. A művelet pont olyan egyszerű, mint ami ennek hangzik. Igazából elkészítek egy tojáslikőrt, és ezúttal a rumot nem teljes mértékben fogom beletenni, hanem a rumnak bizonyos százalékát cold brew-val, azaz hidegen szűrt kávéval fogom helyettesíteni. Nézzük! A tojáslikőr elkészítéséhez a következő alapanyagok szükségesek. Bárcsak ilyen könnyű lenne a valóságban is. Tehát ami kell nekünk, az tej, tejszín, rum, hidegen szűrt kávé, azaz cold brew, vaníliás cukor, sima cukor, tojás sárgája, valamint egy kevés fahéj. És tök egyszerű lesz elkészíteni, ezt mind össze fogom önteni egy fém tálba, kivéve a rumot, azt majd csak a végén, egy fém tálba, és aztán pedig forró gőz felett az egészet be fogom sűrűsíteni. Lássuk! Kell 4 deciliter habtejszín, 1 deciliter tej, 4 tojás sárgája, 3 evőkanál cukor, 1 csomag vaníliás cukor és 1 mokkás kanál fahéj. Az egészet jól összekeverem, és mehet is a főzőlapra. Szükségem van vízre, amit aztán elkezdek hevíteni egészen forráspontig. Hogyha forra vizem, akkor pedig a tetejére helyezem a tálat. Elkezdem kavargatni, ameddig meg nem kapom a kívánt állagot, ami nagyjából így néz ki. Hogyha meg vagyok vele, nyugodtan félrerakhatom, hogy addig is hűljön. Én közben elkezdtem készíteni a kisebb adagomat, ami a kávés tojáslikőröm lesz. Szóval miután hagytuk kicsit kihűlni a tojáslikőr alapot, nekem itt van, ő lesz az egész adagos, és ehhez 300 ml rumot fogok most hozzáönteni, a másikat pedig fele-fele arányba fogom elkészíteni. Tehát miután ezt hozzáöntöttük, elkeverjük, hűtőbe tesszük, és akár 1-2 hétig is eltárolhatjuk, de nem hiszem, hogy addig fog maradni. A kávés verziónál pedig a 300 ml rum helyett 100 ml cold brew és 200 ml rumot fogok használni. Ugye mivel ez fél adag, ezért mindent megfeleztem, ehhez mérten. Mindent dobok a leírásba, az összes receptet, arányt, viszont arra bátorítalak benneteket, hogy tényleg bátran játszatok ezzel. Én próbáltam azt, hogy nem a rumnak az arányát csökkentem, hanem valami mást, akár a tej, akár a tejszín. Megmondom őszintén, nem volt annyira finom. Akkor jött be a legjobban, amikor a rumnak az arányával játszottam. Hát le kell mondani valamiről, jó úgy érdekében. És hát miért pont cold brew? Megmondom őszintén, próbálkoztam hosszan lefőzött presszókávékkal, illetve filter kávékkal, Aeropress-szel és V60-nal, de valahogy nem volt olyan az íze neki, és ezután jöttem rá arra, hogy a cold brew lehet talán egy jó megoldás. Meg is csináltam, és szerintem tényleg nagyon finom. Viszont ezen kívül, hogyha akartok kísérletezni, és valakinek a birtokában van Kahlua szirup. A Kahlua szirup egy mexikói szirup, ami lényegében cukorból, rumból, valamint 100% arabika kávéból áll. Nekem nincs itthon ilyen, de ha valaki csinálna esetleg egy ilyen mixet, összeállítja, akkor például azt is használhatja, hiszen ugye alapból a Kahlua tartalmaz rumot, úgyhogy nem is kell annyira lemondani magáról a rumról, hogyha azt akarjuk helyettesíteni. Játszatok az arányokkal, és csináljátok tényleg úgy meg, ahogy nektek a legfinomabb.
Egészségetekre! A további kávés tartalmakért ne felejtsetek el feliratkozni, találtok hozzá alul egy linket a videó leírásában, ha pedig ez a videó tetszett, mindenképpen nyomjatok egy lájkot. Sziasztok!